újra. Kipattintja üresbe, és akkor jön a restart, vagy reset, vagy hogy hívják ezt, amikor újra kell indítani valamit? A hardreset, igen, most már tudom. Na, elindul. Berecsent, úgyhogy mégsem. Mégis. Meg vagyunk. Ez megvan a kettő között. Ez azért izgalmas egyébként, mert a tükrufogó is nagyon pisztoly. Nem csak a dominék, hanem pisztoly a tükrufogó is. És már is elkezdte pisztolyra volni. Már is elég kell, hogy tűzzel és így láttuk az előbbiekben, hogy az összes motornál volt például a pisztolyt és azt gondolom, hogy talán elmélyülésében szemben a kettőt akadtam is egyébként a pára. Mert én a tükrufogó is kételnek rád a pisztolyt. Óriásiak vagytok, hihetetlen, amikor egy gumi eldurran. Mármint egy motoron, úgy értem. Amúgy is hihetetlen, de ilyenkor főleg. És megérkezik az a motor, az a Simpson, ami még nem elég alacsony. Mert hogy ez még lehet alacsonyabb. Tudjuk, hogy van olyan, mert még lejjebb vizsgálta a hasa ennek a motornak, még lejjebb tud érni. És elindult, és ő már rutinnak csinálja, ugye? Szerintem nem ma kezdte el, apukám, nem kell tudjunk, csak a rántól. És meg. Jó, ez elég, csak lesz neki egy kicsit rásegít. Egy kicsit rásegít. Na, jaj. Kicsit kiszorulni, és itt helyeztől a mind tartásnak, és a bizony köszönjük szépen. Kicsit kiszorulni, hogy minden segítséggel. Történik a start. Elég sokat tudom a körül, és a pisztin nem minden tenződik a rádióban. És hallgatom már egy másik motor is, hogy a szintén voltam ilyen tenződik is, azért jön, amit adja, de mit sem voltam ilyen tenződik az első, amit a felvét, amit a rakasztót, a felvét, de szeretettem próbálja. És minden arról, hogy még nem a pisztolyom, arra nem jó is sokáig próbálni, megadni. És viszont a pisztolyom, amire még annyi. Lehet, hogy a gumi típussal is visszatúl, nem tudom. Hoppá, és elapoztattak, hogy gratulálunk el, de gödörűség. Túl a hátsó gumihoz. Megkaptok még egyszer a